Vasárnap este Berki Lilla előadásával nyit ki Székesfehérvár élő kalendáriumának harmadik ablaka. A népdalénekestől egy bukovinai népdalt hallgathatott meg a Városház téren álló tömeg. De nem ez volt az este egyetlen énekes előadása, hiszen nem sokkal a népdal után, mintegy 600 fős gyereksereg vette el a Városháza előtt felállított színpadot. A kisangyalokkar 12 iskola diákjaiból állt össze, és nem meglepő módon Tasvihar fogadta az előadásukat. A nagy sikerű ünnepi műsor után következhetett az este fénypontja, az első gyertya meggyújtása a Fehérvár adventi koszorúján. Ezt idén is a város polgármestere végezte el. Hetek óta nagyon sokan készülnek sokféle értelemben, hogy elinduljon az advent, meggyújtsuk az első gyertyát, fölkapcsoljuk az ünnepi fényeket és világítást. És tegyük ezt úgy, hogy bizony az elmúlt években nem tudott mindig olyan lenni az advent különböző külső okok miatt, amit szeretünk, amit igazán megszoktunk, ami igazán az értékekről, hagyományainkról szól. Úgy néz ki, hogy szerencsére ez az advent most olyan lesz, amilyennek megálmodtuk és szeretnénk, hogy legyen. Cserpalkovics András ünnepi beszédében köszönetét fejezte ki a gyermekkórusnak és mindazoknak, akik munkájukkal hozzájárultak az ünnepi hangulathoz. A gyertya meggyújtásában segítséget nyújtott Tóth Tamás Esperes is. Mindenkinek a szívét töltse be olyannal, amire éppen nagyon nagy szüksége van. Aztán, ha nem az Isten, akkor egy ember is látogassa meg valamennyiüket, lehet ebben a három hétben váratlanul. És mondjon egy olyan hírt, vagy adjon egy olyan mosolyt, ami úgy vagy elkezd élettel megtölteni a szívünket. Én kívánok mindenkinek ilyen váratlanságokat. A megnyitó végén Székesfehérvár polgármestere és Tóth Tamás atya három gyermek segítségével közösen felkapcsolták az ünnepi fényeket, majd Radics Gigi és zenekara szórakoztatta a székesfehérváriakat.